sporttársakat, külön köszöntöm a hölgyeket. A mai régiószlók egy rendhagyó régiószlói egyesületünk 40 éves évfordulóját is ünnepli, melyet egy plakettal szeretnénk megemlékezni, minden tenyésztőnek szeretnénk átújítani, átadni. És most megkezdeném a 2025 évi régiószlónk eredményeinek átadását. Pótolnánk egy 2024-es is, amely azt a évben dolgok miatt elmaradt, azt most szeretnénk pótolni. Díjazásra kerülnek a 2024 és 2025 évi rövidtávú, középtávú, hosszútávú, általános távú bajnokság első, második és harmadik helyzetei, és ebben jutalomban részesülnek. Továbbá oklevél díjazásra kerülnek a utamkénti első helyzetek, és oklevél díjazásra részesülnek a Champion bajnokságok első 3 helyzete. 2024-es évvel kezdenénk. 2024 rövidtávú csapatbajnokság harmadik helyzetben Varga Jocó, ami sajnos nem tud részt venni. Második helyzet Bárkó Ferenc. Gratulálok. C17 rövidtávú bajnokság első helyzet Nagy József. Középtávú csapatbajnokság harmadik helyzettel Varga Jocó. Második helyzet Kottyán Károly. Kottyán Károly lemondott a Sernek díjazásról, önnek egy ajándék csomag formájában a Sernek megfelelő díjazásban egy emésztő vagy egy valaki egészítőket tartozó csomagot fogunk majd átadni. Középtávú csapatbajnokság, középtávú bajnoka Nagy József. Hosszú-távú csapatbajnokság harmadik helyzete Varga Jocó. Második helyzet Kottyán Károly. És hosszú-távú csapatbajnokság első helyzete Nagy József. Hosszú-távú csapatbajnokság harmadik helyzete Varga Jocó. Hosszú-távú csapatbajnokság második helyzet Kottyán Károly. És első helyzet Nagy József. Nem 25-es. Gratulálok. Ez 24-es. 24-es? Igen. Igen, mindig 24-es. Miért? Ugye ez az általános táv? Nem, az a hosszú távú. Rövid, közép, hosszú táv megvan. Akkor lehet, hogy... Ja, lehet, hogy 25-öst adtam át Ja, a ténylegésből. Igen. Nem jól mentem. Jó. Ez a 25-ös. Korrigálom. Hát mindegy marad. Korrigálom. Általános távja. Tehát a hosszú távú csapatbajnokságára az első. Igen. Ez a 25-ös. Akkor még valami félreértés van. A hosszú távú csapatbajnokság harmadik helyzete Varga Jocó. És az általános távú csapatbajnokság második helyzet Kottyán Károly. És az általános távú csapatbajnokság első helyzete Nagy József. Akkor most kérnék át a 25 évi bajnokságok díjainak átadására.
25 év rövidtávú csapatbajnokság harmadik helyzet Kottyán Károly. Második helyzet Haller Tibor. Első helyzet Nagy József. Jó. Középtávú csapatbajnokság harmadik helyzet Haller Tibor. Második helyzet Kottyán Károly. Első helyzet Nagy József. Hosszú távú csapatbajnokság harmadik helyzet Ferenc István. Istvánnak külön gratulálunk, az első évét töltött el elsőségét teljesítettük. Várjai velünk, gratulálok a harmadik helyzetet. Második helyzet Kottyán Károly. Hosszú távú csapatbajnokság 25. bajnoka Nagy József. Az általános távú csapatbajnokság harmadik helyzetje Haller Tibor. Második helyzet Kottyán Károly. És a 2025 általános távú csapatbajnokság bajnoka Nagy József. Hát, még az aranyat akar itt. Gratulálok! Gratulálok! Most rátérnék a Loklari 394 km első helyezést ért el. A 24 M1889-29 alapjával Kottyán Károly. Gubi Teplic 488 km-es távolságból első helyezést ért el a 24-29-21 728-as folyó alapjával Haller Tibor sportás. Grimmából rendezett versenyen, ami 581 km, első helyezést ért el a 21D 64-18-68-as hímgalapjával Nagy József. 500 km fölötti kerületi első. Az külön gratulálok meg is. Ciovice 2-ből, ami 337 km, első helyezést ért el a 24-29-22 640-es folyó alapjával Péniger István. Grimmo 2-ből rendezett verseny 581 km. Első helyezést ért el a 21D 64-18-66-os hímgalapjával Nagy József. Ciovice 3-ból 324 km, első helyezést ért el a 23 M18-16-60-as hímgalapjával Kottyán Károly. Magdeburgból rendezett versenyen, ami Szertófer László sporttársunk emlékverseny, ami 714 km, első helyezést ért el a 23, 29, 12, 3, 18-as hímgalapjával Nagy József sporttársunk. Elfelejtettük a készülődésből. Ciovice 4-ből 324 km, első helyezést ért el a 21-29, 99, 361-es hímgalapjával Nagy József sporttárs. Egyesület legjobb, 9 helyezés. Nagyszerű, gratulálok. Lukauból rendezett verseny, amely 590 km, első helyezést ért el a 21D 64-18-66-os hímgalapjával Nagy József sporttárs.
És rátérnénk a Champion bajnok, különböző kategóriák Champion bajnokságának értékelésére. Rövidtávú Champion hímek kategóriában harmadik helyezett a 21-29-99-3-61-es hímgalomjában Nagy József József. De Tóth Laci bácsi érdemes győzni. Rövidtávú Champion hímek kategória második helyezettje a 23M 18-16-61-es galambjával Grand Theatre Loft, Argardián sportás. Rövidtávú Champion hímek kategória első helyezettje a 22-11-845-48-as galambjával Aller Tibor sportás. Rövidtávú Champion tojók harmadik helyezettje a 22D 7-11-112-es tojógalambjával Kottyán Károly sportás. Rövidtávú Champion tojók második helyezettje 23D 78-40-37-es galambjával Kottyán Károly sportás. Rövidtávú Champion tojók első helyezettje 24-29-21-6-83-as tojógalambjával Aller Tibor sportás. Középtávú Champion hímek harmadik helyezettje a 21-29-99-361-es hímgalambjával Nagy József sportás. Középtávú Champion hímek második helyezettje a 23-29-12-327-es galambjával Nagy József sportás. Középtávú Champion hímek kategóriában első helyezett a 23M 18-16-60-as galambjával Kottyán Károly sportás. Középtávú Champion tojók harmadik helyezettje a 22D 7-11-120-as tojógalambjával Kottyán Károly sportás. Középtávú Champion tojók második helyezettje a 24-29-21-7-16-os galambjával Aller Tibor sportás. Középtávú Champion tojók első helyezettje a 23D 78-40-37-es galambjával Kottyán Károly sportás. Hosszútávú Champion tojók harmadik helyezettje a 23-11-846-os galambjával Melhard Ferenc sportás. Hosszútávú Champion tojók második helyezettje a 22D 7-11-112-es galambjával Kottyán Károly sportás. Hosszútávú Champion tojók első helyezettje a 22D 71-11-20-as galambjával Kottyán Károly sportás. Hosszútávú Champion hímek harmadik helyezettje a 23-13-69-7-14-es galambjával Ferenc István sportás. Hosszútávú Champion hímek kategóriában a 21-29-99-361-es galambjával második helyezésre Nagy József sportás. Általános távú Champion hímek második helyezettje a 21D 641-866-os galambjával Nagy József sportás. Általános távú Champion hímek első helyezettje a 21-29-99-361-es galambjával Nagy József sportás. Általános távú Champion tojók harmadik helyezettje a
22D 71-11-12-es galambjával Kottyán Károly. Általánosságú sampion golyók második helyezettje a 23D 78-40-37-es galambjával Kottyán Károly Sikortás. Általánosságú sampion golyók első helyezettje a 22D 71-11-20-as galambjával Kottyán Károly Sikortás. Általánosságú sampion egyéves golyók harmadik helyezettje a 24-29-21-7-28-as darabjában Valver Tibor sportás. Általánosságú sampion egyéves golyók második helyezettje a 24-29-2-17-16-os darabjával Valver Tibor sportás. Általánosságú sampion egyéves golyó kategóriában első helyezett a 24-29-21-6-83-as galambjában Valver Tibor sportás. Általánosságú egyéves sampion hímek kategóriában a 24D 87-59 hímgalambjával harmadik helyezését a Valéger sportás. Általánosságú sampion egyéves hímek kategóriában második helyezést ért a 24D 87-59-53-as galambjával Varga József sportás. Általánosságú sampion egyéves hímek kategóriában első helyezést ért a 24M 18-89-29 galambjával Kottyán Károly sportás. Díjkiosztóval most így éreztünk is volna, most áttérnék egy emlékeket átadásra, amit említettem, hogy egyesületünk idén ünnepi a fennállásának 40. évfordulóját, ami szép időszak, azt hiszem az egyesületünk életében 40 év az hosszú idő, így közösségben tevékenykedni, ennek elismeréseképpen egy 40 éves jubileumi évforduló alkalmából egy emlékezetet szeretnék átnyújtani mindenkinek. Nerpat László sportás részére. Az István megkérem, hogy vigye el neki. Varga Adrián részére. További jó munkát kívánok mindenkinek. Ez alkalomból is. Valver Tibor sportás részére. Ribri Károly részére. Eredményes további munkát kívánunk. Kottyán Károly részére. Bábor Ferenc részére. Pénzes Mátyás Vendegúz részére. Nagy József sportás részére. Ferenc István részére. Egészségben eltöttük eredményes dologmaszkodást kívánok. Még legyen egy pár év. Hódesek József részére. Eredményes dologmaszkodást kívánok. Varga József részére. És Varga Éles sportás részére. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Én megköszönöm mindenkinek a 2025 év galambászatban eltöltött munkáját, aktivitását. Azt mondom, rendben lezajlottak a versenyeink, különösebb probléma nem volt, tehát lezajlottak. Voltak jó versenyeink, nehéz ügyeink voltak, veszteségek, tehát ezt tudja mindenki, hogy erről szól.
Ezt igyekszünk elkerülni, de hát ez nem rajta múlik, az időjárásnak tényezője itt a versenyeknek. De azt hiszem, a gyűjtésekkel, meg egyéb tevékenységükkel aztán minden rendben zajlott, úgyhogy a következő esztendőben is mindenkinek hasonló eredményes alapvászokat kívánok, meg versenyzést kívánok. Egyenre a közösség olyan, hogy aminek szívesen mindenki versenyző, mindenki megtalálja kedvét eljár sportunkban, úgyhogy megtalálja számítását.